semmi értelme nincs, hanem egy gondolatmeneten menjünk együtt végig, és hogyha ugyanoda jutunk ki, akkor neked is igazad van, meg neked is. Azért ez így ennyi emberrel már szokott menni. Na, hát akkor hívjuk a szereteteket. Az Atya, a Fiú és a Szent Lélek. Jöjj, Szent Lélek, Úristen, áld ránk teljesen, megnőtt kényességeddel, megnőtt kényességeddel. Jöjj el, mivel kezdődik a hit? Hol kezdjük a misének azt a részét, amiért a mise első szakban van? Az áldozatot. Fölállunk és elmondunk egy olyan szöveget, amit soha nem szoktunk mindnyájan is együtt, és ezt azért, mert ugye a fogadasítgatások soha nem tudjuk, hogy most éppen melyiket mondjuk. Ez a Hiszek 1. A Hiszek 1-nek az első pár soráról kéne beszélni. Fontos megjegyezni, hogy a Hiszek 1 az nem imádság. Tehát, a Hiszek 1-et imádkozza, az valahol eltévedett. A Hiszek 1 az lelki gyakorlat. A lelki gyakorlat az pedig a keresztény életünknek az összesítés. Arról van szó, hogy egy mise előtt, vagy bármikor, amikor rózsafűzé előtt a Hiszek 1-et mondjuk, akkor mindig végig gondoljuk, hogy mit is tudunk mi a hitről. Tehát ennek a fényében értelmezhető minden. És hogyha ezt tudjuk, akkor utána jönnek a mise. Mert addig amúgy se értjük, de ennél meg pláne. Na, most ebből a következő részletekre lesz szükségünk, hogy hiszek. Ezeket kéne végigjárnunk. Aztán Isten, ki a bánat az Isten. Hát, hogy nincs ez a teremtés, és mivel ez 3 előadás lenne, úgyhogy bocsánat, kicsit gyors leszek és tömény leszek. De igyekszem tartani magam ahhoz, amit a Laci atyával beszéltünk. Aki olvasta a Laci atyának a eddig összeszedett dolgait, vagy amit föltett az internetre, az ne keresse ebben, mert azt elmondani 2 előadást, és nem fogja meg annyira a lényeget, mint amennyire most erről beszélnünk kéne. Úgyhogy én egy picit átírtam, ezt megbeszéltem vele. Először is, hogy hiszek. Mi az, hogy hív? Mindenki tudja, hogy mi az, hogy hinni, definiálni. Az a baj, hogy nem használunk definíciókat. A matematika úgy értjük föl, hogy megmondom, hogy mit csinálok, és aztán abból következtetek. A hit sokkal logikusabb a matematikánál, tehát nem áll definíciókat tenni, nem biztos, hogy ez a legjobb definíció, de most próbálkoztunk. Tehát a hit, bizalom, a nálam nagyobb engem szerető személy tudásának még egyszer, bizalom, a nálam nagyobb tudású, és engem szerető, tehát nekem jót akaró személynek a tudásában. Ez azt jelenti, hogy például anyukámat elhiszem 5 évesen, hogy menjünk bele a konnektorba, és 2 évesen örülök neki, hogy üljék el. Mert egyébként nem értem volna. Tehát valami ilyen ez a hit. És amikor hiszek, akkor van egy tudásom. Rábízom magam egy nagyobb tudására valakinek, és ezáltal túllépek a saját határaimon. Nő a tudásom azzal, hogy a másikon hiszek. Tehát a hit átvezet a tudásra. És amikor Isten mond valamit, és ez az egyik leggyönyörűbb, ami most nemrégiben derült ki, ez orvosvizsgálat. Mit mond az Isten? Azt mondja, hogy ne panálj. És mit mond most a tudomány? Jelenleg nem halassolják ki, mert akkor nagy baj lenne belőle, változatot a világot, hogy megállapították, hogy a szervezet hormonháztartása arra van fölkészülve, hogy a házasságban kötődjön az ember a másikhoz, vagy az első személyhez kötődjön. És ezt nem tudjuk, amíg nem onnan megyünk, hogy az Isten mondott valamit. Miért mondta? Tehát az okkal mondta az Isten mondott valamit. Na valami ilyen ez a hit. És amikor hiszek, akkor megkérdezem, hogy hiszel az Isten létezésében. Na tegyek fel a kezét, aki hisz az Isten létezésében.
Jaj, de nem lehet titeket húzni a csőbe. Nem baj, azért mondom el. Mert az a problémánk, hogy hiszünk az Isten létezésében, és ez elég. Mert az a probléma, hogy itt meg kell, kinek hitted. Tehát azt, hogy én hiszek az Isten, az kitől tudom. Kinek a tudásában bízok, én azt mondja, hogy van Isten. Hát ugye, vagy anyuka. Mert ugye anyuka azt mondja, hogy imádkozni kell este. Tehát van Isten. Vagy mondjuk a papácsi. Jaj, szép az Isten, szeretet, stb. És akkor van Isten. Elhittem neki. A kérdés az az, hogy ez a gyermekhit, ami hiszem, hogy van Isten. Mert aki szeret engem azt mondja, hogy létezik, ez kitart az én. Mert amikor van egy gyerek, ez a gyereknek visszatud, akkor ez a gyerek, ezzel a gyermeki hittel meg tud maradni? Általában nem. Mert ez nem elég. Ugyanis az, hogy hiszem az Isten létezését, az nem elég, az, hogy hiszem Isten. Mert amikor én hiszem az Istennek a létezését, akkor ezen úgy letudok mindent. Olyan hiszem az Isten. Viszont látásom. Mert hiszem a létezését. És ez olyan, hogy elhiszem, itt van egy tett. És a többösség jobb keresztény. Hát nem lettem jobb keresztény, mert a hiszek Istenben, az azt jelenti, hogy igaznak fogadom el azt, amit az Isten mond nekem. Az pedig egy egészen más szín. Nem letudom az Istent és élek tovább, hanem emelkedek. Mert az Istenbe bele tudok kapaszkodni. És rá. Na akkor lépjünk tovább. Van egyszer egy Istenünk. Na most ki ez az Isten? Ugye azt már tudja elég, hogy hiszem, hogy Isten létezik, odáig, hogy tudom, hogy Isten létezik. De honnan tudom, hogy Isten létezik? Na most itt jön az, hogy ezt kővallás eszközökkel nem lehet levezetni, hogy Isten létezik. Olyan nincs, hogy ezt nem lehessen levezetni. Az a baj, hogy mi mindig egy középút olyan, hogy az Isten egyszerre rendkívül egyszerű, meg rendkívül bonyolult, mi meg nagyon bonyolultak akarunk lenni, de annyira sosem leszünk, amennyire az Isten bonyolult. Annyira meg egyszerű se leszünk, amennyire az Isten egyszerű, ebből nagy bajok van. Most legyünk nagyon egyszerűek, és gondolkodjunk. És minden érzelem és egyéb, és jaj, élmény, és milyen jó. Nem, ezt tessék kidobni, és most gondolkodjunk. Azt mondjuk, hogy először, van-e igazság? Ezt ma meg kell kérdezni, mert olyan beteg világban vagyunk, hogy ezt sem tudjuk. Erre egy nagyon egyszerű dolog. Milyen színű ez a hotel? Piros? És barna. Igen. Nem menjünk el a részletekbe. Tehát a hotel piros. Ezt mindenki látja, mindenki tudja. És akkor a mai világ azt a következőképpen mondja, ez a hotel kék, ez a hotel sárga, ez a hotel zöld, ez nem is hotel, ez egy állomás. És mindenkinek igaza van, leülünk egy kerekasztal, hogy örülünk magunknak. Jaj, de jó, neked is igazam van, neked is igazam van. És vallásra könyvében egyszerre van benne a katolikus egyház és a boszorkányozásra. Hol tartanak? Nem gondolkodunk. Ezen túl kéne lépni. Mert van igazság, csak az nincsen bátorságunk általában, hogy fölvállaljuk. Igenis, van igazság, hogy általában nem szoktunk odáig eljutni. Ezért kéne az Istenre hallgatni, mert ő tud magáról igazságot mondani, nem pedig az, amikor mi leülünk és kitaláljuk. Mint amikor a nagy vallásalapító leül és leír egy vallást, és akkor ír. És akkor nem tetszik, akkor ír egy másikat. És emberek mennek utána. Hát persze, mert valami hiányzik. És nem akarod megtalálni az Isten. Honnan tudjuk, hogy van Isten? Ugye mi az egyetlen alap, amit biztosan tudjuk? Az egészen biztosan tudom, hogy én vagyok. Nem tudom, ki látta a Matrix című filmet. Ugye megvan benne az az élmény, hogy egy dolgot tudok, hogy én vagyok, minden más nem. Tehát az lehet, hogy én most csak álmodok titeket, ez nem azért álmodok titeket, de megvan az esély arra, hogy az egyetlen biztosan tudok az, hogy én vagyok, minden más el lehet csapni. Na mi ez az én? Valahol ez az a lényegi dolog, amit az Isten belém teremtett, és valahogy úgy kéne megfogalmazni végig. Ez a központ. És hogy hol van, ugye erre szoktuk megjelölni a szívet. Azért, mert az egy központ. Hiszen, de ez egy szimbólum. A zsidóknál, az araboknál a vessék. Ugye ezért van a vessék.
Tehát tudom, hogy én vagyok, és az én testem hordozója az énemnek. Szoktam mondani, hogy a lélek és a test az úgy van egymáshoz, mint a szentostya, meg a monstrancia. A szentostya a lényeg, és ezt megjeleníti és hordozza a monstrancia. Szegénytől. Meg hogyha ezek a képek megvannak, akkor így helyünkre áll az, hogy ja, akkor most a testem vágyai, meg a lelkem vágyai, hogy is vannak egymáshoz képest. Tehát a monstrancia előtt szoktunk leborulni. Jelenleg a világ 90%. Micsoda aránytévesztés ez. És közben ott vannak az állatok, amik lehetnek gyönyörű szépek. De az állatoknak a lenne tudatuk, akkor körülbelül így állnának hozzá, hogy mi állattal akarjuk tenni magunkat. Hát nem nagyon van. Nem, az állatnak nincsen én. Lehet, hogyha az ember mellett és sokáig, akkor az embernek a személye át tudja hatni, és egy kis kutya az egészen emberszerű lesz. De az eredetileg farkas. Gondoljunk bele, hogy nekünk van az, hogy én. Nekünk meg nincs, és ezt kiemelkedünk. És hogyha megnézzük, mindig abból a poén, amikor ezt megfordítjuk. Nem is poén, ez a dráma, hogy meg van fordítva, és azon sírunk, hogy miért nem találjuk a helyeket. Persze, állatok akarunk lenni. És azt nézzük, hogy itt van a hatalmas nagy csillagvilág, és nem tudja magáról, hogy van. Tehát én, mint személy, aki tudom magamról, hogy vagyok, fölötte áll a csillagvilág. Nem nagyon vagyok nála, fölötte áll. És ebből az következik, hogy fölötte állok a halak. Nem? Meg fölötte állok az asszály. Nem? Persze, mert nem személy. De én irányítom. Amikor jön az áldás, és elviszi a házat, akkor fölött állok a földnek. Mert én személy vagyok, de mégis elviszi a házat, mert nem én irányítom. És akkor lesznek ilyen szép kis léptek. Tehát azt látjuk, hogy kell lennie olyan személynek, aki nagyobb nálam, mert vagyok én, és akkor lehet, hogy van nálam egy nagyobb személy. És hol keresem, az állatok közt nem találom, füvek közt nem találom, akkor ott keresem, ahol az énemet keresem. Valahol túl a testi világon. Tehát lélek. És természetben lehet nálam nagyobb személy, meg lehet nálam még nagyobb személy, meg lehet nálam sokkal nagyobb személy, és ez egy sor. És a sornak mindig van vége, és a végtelen. És ha van egy végtelen, akkor abban benne vagyunk. Nem tényleg, benne élünk, mozgunk és vagyunk. Na ez erről szól. Minden személy, és benne mi a legkisebbek, benne vagyunk a legnagyobb személyben a Isten. Nem hittünk el semmit, gondolkodtunk eddig, tehát van Isten. Ez már nem rossz. És akkor most egy kis kitérőt teszünk, mert az Isten jellemezni kéne. És ennek az első pontja az, hogy jó vagy rossz. Jön nekünk tanár egyről az, hogy jó van, jó, és ez minden elég jó vagy rossz. Ugye? Mert mi is az, hogy jó, és mi is az, hogy rossz. Ugye a legegyszerűbb példán a fény és a sötétség. Nagyon nagy bajunk van abból, amikor ezt elfelejtjük. Nem tudom, látod, Tom és Jerry, kisvántja, ez a kis. És a kettő tökéletesen egyformán. Erős is így is működtünk. Na ez hazugság. A jó az önmagában is van, mint a fény. A sötétség az nem tudja elvenni. Az a kérdés, hogy mekkora a fény. De az mindenképpen előtt a sötétséget. Tehát a jó az önmagában is van, a rossz pedig a jónak a hiánya. Ezt bekonozunk. Enélkül nem lehet tovább. És erre egy jó példa a szeizmográf. Sőt, ma reggel jutott eszembe, hogy akár nyomtam. Hogy amikor van tintám, akkor teszek valamit, akkor építem a világot, és akkor valami kijön belőle. Hogyha kifogy a tinta, akkor üres papír, ez elszegedett. Tehát amikor nem a jóban vagyok, akkor az elvesztegetett, ez a később fontos, az teremtést. És akkor, hogyha van egy gyerek, elképzeli az Isten róla, hogy milyennek is kéne neki lennie, csak az éppen nem úgy alakul, mert megsebzik a hiányok, és akkor egy kicsit úgy kevesebb lesz. És akkor ebből a kevesebb lesz, és egy kicsit összeáll. Hát szegény szerencsétlen. Mennyi hiány sem? Nem. Az az érdekes, hogy minél jobban van valami rossz a valóság, vagy csak rosszul érte
képes vagy arra, hogy magadtól csináld ezt. A többiből nem kéne. Ezért nincsen minden kísértés. Tehát akkor az Isten jó vagy rossz? Mert hogyha jó, akkor ismerjük ezt? Ki tudja, hogy mire vonatkozik? Yin és yang, de hogy miről szól ez? Menjek? Még rosszabb, ha a jó és a rossz. Ugyanis ez a férfi és a női principium leírásáról szól. Ne keverjük ide, mert ebben a gnosztikus turmix van, ami itt jön, és keletkezeti vallásokat meggyalázza, és így becsöpögteti ezt a mocskot. Az ez lazán rá, hogy úgy is rossz, és akkor minden jobban van valami rossz, mert tudom én még, szörnyű. Mert hogyha az Isten jó, akkor épít, ha rossz, akkor rossz. Ha jó, akkor szeretet, ha rossz, akkor gyűlölet. Ez világos. És mivel tökéletes az Isten, emiatt vagy tökéletes szeretet, vagy tökéletes gyűlölet, nincs közé. Hát akkor nézzük meg. Ugye az alkotó által van az alkotás, és az visszautal az alkotóra. Tehát, hogyha megnézem a természetet, akkor a természet az épül. Nem azt, amit éppen elindulunk, hanem önmagában a természet. Épül. Hát figyeljük meg, hogy tűznek a fák. Nem szoktuk ilyet csinálni. Kimentünk az erdőbe és így nézni, hogy mi a póskáján ül. Hát azért előttem, hát. Nézzetek meg, van egy szuper, egy robbanás. Hát milyen látványosan jönnek létre azok az anyagok, amikből ti vagytok, meg én vagyok, meg csillagok vagyok. Tehát minden pusztulásnak a következménye és épülés. Leomlik a szikla, leborja a folyó, összetörik, és lesz belőle szántóföld, ami nélkül mi éhen van. Tehát a rossz az úgy jelenik meg, hogy mértéket ad a jó. Tehát épülés van és jó az Isten. És nézzük meg, hogyha az Isten rossz lenne és rombolna és gyűjt, ez így rombol, hát nem épített semmi. Egy ilyen önfelszámoló Isten ez működik? Hát ez nem a tökéletességnek a minta példája, tehát nem működik, az Isten jó. És szeret. Na és most kell megtapasztolni. Ugyanis ki tud szeretni úgy, hogy bezárul a szobába és szeressék. Ugye? De kell egy másik személy, az itt nem megy, hogy én vagyok és szeretek. Ahhoz kell valaki. Tehát kell, hogy legyen egy szerető, és kell, hogy legyen egy szeretet, és a kettő közt jelenik meg maga a szeretet. Ismerjük? Atya, fiú, szentély. Szent Ágostonnál ott volt mindig a probléma, hogy ő mindig meg akarta érteni, hogy hogyan, és erre mondta azt a kígyének, hogy akkor érted meg, hogy hogyan, amikor majd teleportod a tengervízében a kis lyukat mi az tengerpart. Mert nem a miérteket hívsz. A miérteket pontosan értjük. Miért? Mert van egy szerető atya, aki tökéletesen szereti a szeretet fiú, és köztük megjelenik maga a szeretet szentély. Ez nem kérdés. Ez hót egyszerű logika, és még mindig nem tettem elő. Semmilyen ilyen ráhozatkozott valakire, és akkor ő azt mondta, igazad, nem érdekel meg gondolkozni. És eljutott idáig simán gondolkozásra, és ennek vannak ugye a jelvényei. Nézzük meg, hogy mindig összetartozik szerető, szeretet és köztük a szeretet. Ez egy egészséges, logikus alap, amiből ki lehet indulni. És hogy mi is a szeretet? Ugye az Atya Isten azzal szeret, hogy akarja a létezést. Teremt. A Fiú Isten akarja a üdvösséget, az örök boldogságot. Tehát megvált, és a Szentlélek által fogadja el az Isten szabad akaratot. Ki tudja, milyen szabad akarat? Biztos? Tehát ez, hogy választanak jó és rossz között, ugye? Igen, ez a megvalót szabad akarat. Nem, a szabad akarat az arról szól, hogy egy szabadon tehetem úgy. De Isten nem mondja azt, hogy szabadon csinálod a rosszat, azt mondja, hogy te szabadon megtetted a jót. És vagy elfelejtetted a jót, teszed a jót. Na itt valami ilyesmit kéne megérteni, hogy tulajdonképpen nekem folyamatosan lehetőségem van tenni a jót, és egyébként tegyük hozzá, hogy egy ember így lehet szeretni. Ha ezt a három dolgot eldöntöm egy ember felé, mert ezek döntések, akkor én szeretem a másikat. Erről külön lehetne egy egész előtt. És ugye mit mond? Szeressétek egymást, tegyetek azokkal, akik gyűlöletiteket. A sémi nyelvjárásban, amiben
nem tudnak mindent jól kifejezni, mert mindent kétszer mondok, csak egyszer így mondom, egyszer úgy mondom, hogy biztosan eltalálom. És ebből következik az, hogy a szeretet nem érzés, nem vágy, nem szenvedély, nem jó cselekedet és nem enyém. A szeretet az Isten jelenléte köztünk. Köztem és közt. Köztem és közt. Ennyi. És a szeretet döntése lehívja a szenteleket a kapcsolataikra. Tehát amikor az Atya konszekrálja az Ostját és lehívja a szenteleket. Na, amikor eldöntöd a szeretetet, akkor ezt a szenteleket hívod le a kapcsolat. Kettőtök között. Minden egyes ember. Tehát a szeretet az Isten jelenléte köztünk, és a szeretet beleáll a Szent Háromságba. Nem tudom, észrevettétek-e, hogy Krisztusnak olyan ember arca. Fordítsuk meg. Nekünk van olyan Krisztus arca. Tehát, hogyha nekünk Krisztus arcunk van, akkor az azt jelenti, hogy nekünk talán bele kéne ebbe emelkedni. Mert az Isten szeretni akar minket, elfogadjuk el, az egy másik kérdés, és ugye adjuk el. Mert megjelenítői vagy épp másra jövünk az Istennek. Most az Isten nem úgy fog szeretni, hogy ráportja, mint egy halamb. Mert az tőled összejön. Nem? Anyu is szeret, apu is szeret, na majdnem olyan, mint az Isten szeret. Közvetítve szeret az Isten. És így a szerető is tud embernek. Tehát jelenleg az Istennek. És emiatt eszközévi válik a szeretet. Tehát ez egy hatalmas küldetés, ez a dolog, hogy eszközé válik. És a lelkületben mondta egyszer a Balsi Balázs, hogy tudjátok mit, ha néha egymás Istennek illeti. Milyen igaza van, nem? Hogy vagy megjelenítem az Isten a másiknak, vagy nem. Tehát a néni ott van a buszon, ott szenved, szerencsétlen, öreg, csípőprotézis, anyát kínja, és hogyha te átadod a helyen neki, azaz akarod a létezését, nem legyen már innen, és egy jó kis akarsz lenni, és akarod, hogy boldog legyen. Akkor át tudod neki adni a helyet, és ő este is látod, hogy jaj, nekem mindenki szeret. Köszönöm Istenem! Jó tetteiteket látva dicsőítség az Isten. Hát most vagy ez van, vagy nincs. Ha ez nincs, akkor hát engem senki nem szeret, minden szar, az esztékában, kiszúrnak vele, becsapnak, mit tudom én mi, mi lesz belőle, nincs is Isten. Miért nem szeret? Miért nem érzem? Miért? Mert nem mutatjuk meg. Ilyenekből kéne kiindulnunk, és egy kicsit megvizsgálni magunkat, hogy ez most mennyire megy. És akkor az Isten most sorsot akasztalja túlva. Pedig erre nézd. Menjél vissza! Ugye? Ne! Mert a félig főleg csak. Na most ezek alapján ezt hol tudjuk mindenki. Az egészen biztos, hogy az Isten gondviselés. A leghülyébb helyzetben is így tudja hozni. De legsőbb kísértében jó, de változtat következő, ebből is jön valami. Nem tudok olyan hülyeséget csinálni, hogy Isten nem tudja belőle hozni. Ez engem baromira idegesített, én gyónásoknál ezért szoktam, hogy falra lehet fel. Nem igaz, hogy már hagyjál már szenvedni egy kicsit. Nem tudom, az oroszoknak van ilyen hatalmas bűntudat, hogy tessék tartják meg, hogy se látogasni. Ilyenek. Ez úgy nálunk nincs. Nem gyónni, a szevasztalat. Nem gondolunk bele, hogy így van szakott. És akkor ez a gondviselés egymás által tud menni, hogyha mi vállaljuk. Mert ezt az Isten vállalja. És itt a fő kérdés, hogy mi az Istennel való kölcsönös viszony. Tehát én hogyan jutok el az Istenhez, az Isten hogyan jut el hozzám. Mert ugye az Isten az ugye mi atyánk. Ha mi atyánk, akkor gyerekeiként szeret minket, és ez ezekből hív. Ez egészen biztosan tudjuk, ez nem kérdés. A kérdés, hogy hogyan nézel vissza. Mert hogyha egy világenergiának tekinted, ugye ez van nagyon hogy csí, csú, és akkor most mit tudom én, és a tükröt nem tudom, hogy nem. Nem világ, akkor a panteizmus, hogy lesz az. Vagy hogyha kegyetlen bíró. Nem nézd, most azt akarom. És akkor bújjunk el az Istenről, mint a... Nem. Vagy szerető atyának tekinteni. És ezzel mindenek az Isten. Hogy hogyan nézünk vissza az Istenre. Mert ugye az Isten, amikor megteremt minket, akkor a teremtésben azért nem úgy adtok. Azt teremtsünk embert, úgy adkozom.
Van még egy kis idő itt, 6. napon délután. Valahol nem. Tehát egyrészt a teremtés alatt tudjuk már szimbolikus ének. És kétfelé veszi a dolgot, ugye első 3 nap elválaszt, sötétség, világosság. Ugye nem tudom fölfogni a világosságot, amíg nem voltam sötétség. Volt már valaki a láthatatlan kiállítás? Én azon olyan, hogy látok. Meg kell tapasztalni az ellentétét egy picit, mert akkor nem fogjuk érteni. Nem fogunk örülni neki a világosságra. És akkor 2 dolog történik. Kiárad a létezés. Hallottunk már arról, hogy táncóvilág, ugye? Ugye? Mindenki mondta, hogy Juliannek vissza kell fordulni, mert ez nem lehet. Vissza kell fordulni, visszamegy újra, és mit tudom, hogy próbáltam el magyarázni. Nyilván az lélekvándorlást, katasztrófa. Aki vissza lélekvándorlásra tegye föl az utolsó. Tényleg. Az egy magyarázat próbál lenni arra, hogy nem igazságos az élet. Persze, hogy az Isten nem szeretett, meg egyáltalán nincs Isten, energiák vannak, semmiben el vagyunk, akkor persze, hogy nem igazságos. Tehát kiárad a létezés, figyeljék meg, hogy tágul a világéletem. Nem lehet megállítani. És nem tudjuk, hogy mi tartja végre. Már egy szép kellett volna esnie. Erre mondják azt, hogy sötétken. Ja, a világ összetartó erői. Hogy szoktunk félni attól, hogy az Isten megjelenik a tudományban? Nem? Jó. És kialakul a rend. Tehát kiárad a létezés, és kialakul a rend. És ennek a kettőségében ez egy nagyon érdekes folyamat, amikor Darwin bácsi elment Galapagos, és azt mondta, hogy gyerekek, ez hogy hasonlít egymásra, nem vettétek még észre. Sőt, itt van ezek a hulla, amit 400 évvel ezelőttről ki lehet ásni, ez is hasonlít rá. És akkor azt mondta, hogy de érdekes ez a teremtés. Hogy alakulnak a dolgok. Na most erre mit mondva? Mit értelmezett ebből ez a fantasztikus és hűvel Európa, hogy a majomtól származunk? Persze. Az lehet, hogy a földkorából származunk, de az Isten belép a teremtés. És amikor belép, akkor valami olyat csinál, hát gondoljatok bele, az állat szabad. Azt mondja, az ötöt nem kell megni. Azt mondja, hogy... Azt is nem. Ugye? Az állat nem szabad. Én szabad vagyok? Azt mondja az ösztönöm, hogy most enni kell, és nem elég, neked mondom valamit, hogy néz neki, itt látni szabad. Szabad, származhat valami, ami nem szabad, ami szabad, attól, ami nem szabad. Logikát van. Darwin nem szabad félni. Rácsodálkozunk arra, hogy teremtés, jaj, ez pörognak a csillagok, és micsoda tűzijátékkal jönnek itt létezni. Hát több. Tűzijátéknál sem. Augusztus 20-án állnánk sírva, hogy jaj, szegény rakéta. Hogy galátságot tett? Nem? Logikus. És mi az ember szerepe? Hogyha van egy építő Isten, akkor van egy képmás, az építő ember. Tehát ez nekünk feladat. És ott most visszatérünk. Jó és rossz, ugye? Amikor azt nézzük, hogy jó és rossz, akkor az Isten eltervez egy világot, minket megteremt, ránk bízza ezt a világot, ugye? A kezünkbe adta. Folytassuk a teremtést, valami ilyenről kéne szólnia, és akkor az Istennek van egy kép a világról, gyerünk arra, az Istennek van egy kép a világról, és akkor mi ezt rendszerint kihagyunk belőle dolgokat, valami ismerős, megint nem sikerült, már megint elfelejtettünk szeretni, meg hasonló. És akkor lesz belőle valami borzalom, ilyen, nézzétek a százas fejjel. Micsoda, mikor világot tudnak így létrehozni. Hál' Istennek. Tehát a teremtés lényege számít, hogy valahol folytatnunk kéne a teremtést. Most nemrég halt meg Makovecimnek. Nem tudom, ismertétek-e. Tessék utána nézni, a következőt mondta. Hogyan lehetne folytatni a teremtést? Olyan rajzai voltak, hogy egy fotóba belerajzolta, hogy ezt így lehetne folytatni. És akkor a hegyből kivezetett egy épületet. Milyen gyönyörű gondolat ez, nem? Hogy nekünk van lehetőségünk arra, hogy folytassuk a teremtést. Isten nem. És akkor folytatni kéne a teremtés, akkor benne van az életünk.
És itt meg kell jegyezni ezt, hogy akkor miért nem alkotott az Isten egy olyan világot, hogy minden tüstig, és akkor minden rendben van, nem rendben a pad, mennyezet, stb. Nem mindig idéz, hogy mindig födémet mondunk, és ezt mindenki hülyének nézünk, tehát mindenki nézünk. Na, tehát a lényeg az az, hogy miért nem teljes minden. Itt belecsöppentünk, van, és jó érezni magunkat. Tessék építkezni, mert a teljes élete az nem biztos, hogy egész élet. Krisztusnak nem volt teljes élete. Úgy megölték 33 évesen, mint a sit. Ugye nem szoktunk, ez nem egy teljes élet. Nem arra vártok, hogy 33 évesen vagyok csorgodálunk be a keresztváron. Hát szörnyű. És azt gondoljuk, hogy teljes életünk kell, hogy legyen. Nem, egész életünk kell. A Julián atya mondta, Ébredsz Ferencet terére néha elmenni hozzá, fantasztikus gondolatai vannak. Azt mondja, hogy Augustus 20-a volt, hogy azt hiszük, hogy nekik könnyű volt. Volt nekik Szent István, meg Szent Imre, mit tudom én, Szent Gellért, és akkor ők mindent megcsináltak. Kifej. Volt nekik Baj, meg Imre, meg Adalbert, volt egy Gellért, és mi történt? Ezek az emberek fölvették a munkát, és beletapasztoltak Istenbe, és csinálnak, amit csinálni kell. És ezért tesz. Ezért áll még ez az ország. Folytatták a teremtést. Nem csak építésre lehet teremteni. És egy közösséget építeni. Tehát egész életre lenne szükség kihozni a maximumot abból, ami van. 2 gyerek van, mint a csak 2 gyerek. És ez csak Isten. Na most a teremtésnek mi a célja? Hamvas Béla azt mondja, a cél az alap. Ez érdekes gondolat, mert ugye van földünk, akkor az azt jelenti, hogy nekünk mondjuk nem ártana gabonát termeszteni, ne van hozzá föld. Itt van a terrapolis állapotok, vas és acélos számba. Ugye tévesztettük a célt az alapról, ezért azt mondjuk. Tehát a cél az alap, akkor a létezés alapja Isten, tőle van, akkor a célja is Isten. Tehát eljuthatnánk oda, hogy a lét végső értelme. Tehát belegondolok abba, hogy Istentől jövök és Isteni meg. Csak mi az élet értelme? És akkor a jobbak azt mondják, hogy család, nem, a lét végső értelme is minden ebből jön. Ha ezt nem tudom, akkor ez meg. És kész. Tehát, tevékeny résztvevőjévé kell válni a teremtés. Dolgunk van itt. Nagyon aranyosak, akkor úgy festik le a világ végét, hogy akkor majd egyszer csak Krisztus betoppan a felhőkön, és akkor kölcsönöz néhány világ az előtt, és akkor nem tudom. Nem cél. Magasságot történt. Szó sincs róla. Azt mondja, hogy leszáll a mennyei Jeruzsálem. Építőmunkásoknak kérem szépen. Vagy fölépítjük a mennyei Jeruzsálemet, vagy nagyon sok eljönni ebből a Isten. Az Isten ország az bennetek, körülöttetek van. Tessék már építeni. Tessék szerszámálni az Istenet. Na most az, hogy alkalmasnak teremtett, azért nagyon fontos, mert szoktunk állni egy ilyen nagy problémát, hogy nem. És ez mennyire igaz, hogy teszünk. Hát egyébként nem megy, Isten nem viszont. Egész egyszerűen azért, hogy Isten ugye nem azt mondja, hogy így alá teszi az életet, mint ismerjük ezeket a nagyon gazdag gyerekeket, akik azt hiszik, hogy az Isten. Minden van. Mindent egyet és minden ott van. Persze, hogy probléma lesz velük. Azért, mert nem küzd meg semmi. Az Isten ezt nagyon jól tudja, és ezért hagyja, hogy megküzdjünk a dolgokkal. Hagyja, hogy megküzdjünk azzal, tehát ami most itt az élet helyzetetben jelen van, azzal, ha nem tudsz megküzdeni, akkor nem vetted észre, hogy képes vagy. Az biztos, hogy az Isten nem fog olyan helyzetbe tenni, amit te elvesztél. Hoppá, egy kiesett sokat vannak még. Nem! Az Isten egyesével mindenki figyel, akkor egyesével mindenki végig tudja érni. Ezért nem áll itt. Akkor bele tudunk kapaszkodni Istennek abba a tudásába, hogy ő tudja, hogy én ezt képes vagyok megcsinálni. És akkor én is fogok tudni. És ez felelősség és munka, és innen jön a kérdés, és ezzel kérdés, hogy milyen világot építesz. Nap mint nap építed a világot. Mit építesz? Miért építed a világot? Már nem, építünk. Ha nem építünk, azzal is építünk, csak azt tudjátok, ilyen magyar építőipar szokott így. Mert építünk, hogy van, és akkor csak egy száz. Nem.
És a másik kérdés, hogy kivel építed azt a házat. Mert nem mindegy. Nem egy ki segítve, mert amilyen az alkotó, olyan lesz az alkotás is. És hogyha az alkotásnak a lényeg az ember, akkor az megmarad. Mert az Isten örökké valóvá emeli. Krisztus testét örökké valóvá emeli, a miénket is örökké valóvá fogja emelni. Mindazt emeli örökké valóvá, amit átvezetett, ezt a szeretet, az örökké, maga az Isten szeretet. Bele tudjuk-e vinni a hétköznapokban mindenbe? Tehát az, hogy lerakom azt a téglát, és úgy rakjam oda, hogy az van benne az Isten szeretet. Nem kis munka egyébként, mert ha nem így van, akkor az elfelejsz. Na hát szóval a lényeg, hogy ez alapján már valamit látunk arról, hogy mi az, hogy ki, mi az, hogy Isten, és mi az, hogy teremtés, és emiatt ne felejtsük egy hivatott a világ világossága. Gondolkodunk, tudunk valamit. Ezt ránk hagyta az Isten. Világítanunk kell. Ragyogunk el, és el kell vinni a világba. Nem csak így kimegyek, lelkisztán a hétvégét, és folytatom. Nem, küldetésünk van, és be kell mutatni. Nem az, hogy így csináljátok. Nem. Én csinálom, és akkor megnézem, ezt te hogy csinálod? Te így. És akkor, ja, az más. Úgyhogy erősödjetek meg a hitben, emelkedjetek fel az Isten szeretetében, és így folytassátok a teremtést. Jó.